Sziasztok, én Renátó vagyok, és ez pedig itt a Dreamy L10S Pro Gen 2 robotporszívó. Én nem voltam egy nagy robotporszívó rajongó, de ez a gép nagyon jó. Szeptember óta használom minden nap, és szinte tökéletes, eléggé meglepett. A készüléket a Dreamy-től kaptam a teszt készítéséért cserébe, de ez nem egy reklám, ez egy teszt, és az őszinte véleményemet mondom el róla, ami igencsak pozitív, a kis családunk imádja ezt a gépet. Hogyha kíváncsiak vagytok egy tényleg jó robotporszívóra, akkor nézzétek meg a videót. Kezdjünk! A Dreamy egyébként egy viszonylag új márka, 2017 óta létezik, de akik alapították, korábban is nagysebességű digitális motorokat fejlesztettek, ebből aztán háztartási cuccok lettek, főleg okos takarítóeszközöket gyártanak, amik állításuk szerint hatékony megoldások a házak takarításánál. Mondom is a gép főbb tulajdonságait, aztán utána mutatom, hogy milyen a gyakorlatban. Először is nem csak porszívózni, hanem feltörölni is tud. LiDAR és kamerás navigációja is van, a földön hagyott tárgyakat is jól kezeli, kikerüli őket, nem ütközik. 7000 Pascal a szívó teljesítménye, ami nagyon magas, a prémium gépek közé teszi. Az applikációja okos, könnyen kezelhető, és a karbantartása is egyszerű, egyrészt jelzi, hogyha ki kell takarítani, másrészt költséghatékony, például a kefe is szilikon, nem pedig szövet, így sokkal tovább tart. Ezek a tulajdonságok papíron is jók, de itt gyakorlatban is működik. 195 000-et kóstál a gép, tehát árban is prémium, viszont a konkurensekhez képest, valamint a specifikációkhoz képest egészen baráti. Na, mutatom is a részleteket, nézzük, hogy mit kapunk a dobozban, hogyha megvásárolod ezt a gépet. Legfelül van egy jó vaskos kézikönyv, alatta pedig egy gyors üzembehelyezési útmutató. A doboz oldalában találjuk a dokkoló töltőkábelét. Középen van maga a készülék, alatta a papírban pedig találunk némi aprólékot, például a forgókefét. Ezek alatt van a két mop, és végül pedig a dokkoló, ezeket fogod találni a dobozban. Miután helyet kerestél a dokkolónak, a készülék aljára csak fel kell pattintani a forgókefét és a két mop fejet, amennyiben feltörlést is szeretnél. Oldalról ki kell venni a két kis támasztékot, le kell húzni a legtetejéről a fóliát, és már mehet is a dokkolóra feltöltődni. Amíg töltődik, meg tudod csinálni a párosítást az applikációval. A Dreamy Home mobil appot le kell tölteni, a fedlap alatti QR kód segítségével is megoldható ez, és természetesen iOS és Android eszközzel is használható. Végigvezet a beállításokon, meg kell adni a Wi-Fi kódot, pár beállítást, és igazából készen is vagy. Mutatom a porszívót is közelebbről. Így fog kinézni a lakásodban, hogyha éppen a dokkolón csücsül. Ha közelebbről megnézzük a gépet, látható, hogy a tetején van egy kis torony, ebben van a LiDAR szenzor, ami a tájékozódás szempontjából remek, de egy kis negatívum is, mert emiatt például pont nem fér be az ágyunk alá. A tetején van 3 gomb is, mellyel zónatakarítást, teljes takarítást vagy dokkolást lehet kérni tőle. A gép elején van egy nagy felbontású kamera, ezzel és a LiDAR-ral közösen 3D térben látja maga körül a lakást. A kamera az AI segítségével dolgozik, ezzel a tárgyakat is felismeri a gép, és nem ütközik nekik, kikerüli azokat. A gép eleje mindazonáltal ütközőként is funkcionál, hogyha valamit mégis eltalálna. Ha felnyitjuk a fedlapot, alatta találjuk középen a portartályt, a gép hátuljában pedig a víztartályt. Mindegyiken vannak matricák a karbantartásról, használatukról. Ha a gép alját nézzük meg, láthatjuk, hogy van 2 jó masszív kerék, melyekkel elég magas küszöbökön is át tud hajtani, illetve vannak szenzorok is, melyek a leesést gátolják meg, vagy felismerik a szőnyegeket. Elől pedig van egy kis kefe, ami középre söpri a törmeléket a szegélyek mentén, hogy szépen fel tudja szívni itt középen, ahol a főkefe van, ami szilikon, így sokkal tartósabb, mint az átlag. Itt hátul ez pedig a 2 mop helye, ide kell őket bepattintani, hogyha felmosásra is használnád. Nekem egyébként tetszik a külseje, csak azért vagyok szomorú, mert fehéret küldtek, pedig a lakásunkba inkább a sötét színű gépek illenek, de hát ez amúgy is saját ízlés kérdése. No de, fel kell tölteni a gépet első használat előtt, hogyha ez megvan és mindent beállítottál,
akkor egy feltérképezést kell csinálni, amit a LiDAR szkenner és a kamerája segítségével rak össze. Ilyenkor körbejárkál a lakásban, majd elkészíti a térképet, nálam ez körülbelül negyed óra volt. Utána az appban ezt a térképet be lehet konfigurálni, még egyébként 3D nézete is van. Zónákra lehet bontani a lakást, azt is be lehet állítani, hogy hol milyen a padló, illetve lehet no-go zónákat vagy virtuális falakat húzni, illetve be lehet állítani pár bútort, hogy mi hol van, ez is segíti a gép munkáját. Az is beállítható, hogy a szobákat milyen sorrendben takarítsa, illetve természetesen több térképet is tud kezelni, például emeletes lakás esetén. A beállításokkal érdemes jól eljátszani első takarítás előtt. A gép ezt azzal fogja meghálálni, hogy tökéletesen a te igényeid szerint fog takarítani. Még azért megmutatom, milyen az app. Hogyha elindítjuk, a robotot látjuk, meg a töltöttségét, és a takarítás indító, valamint a dokkoló gombot. Ha rákoppintunk a gépre, a térkép jön be, amit már előbb mutattam is. A Custom gombra kattintva lehet testre szabni a takarítást, 4 féle szívóerő és 2 féle útkeresés alapján lehet indítani a következő porszívózást. Itt fixen be lehet állítani azt is, hogy szobákra bontva hol, hogyan takarítson, melyik szobában milyen erős legyen a szívóerő, a felmosás nedvessége, vagy akár, hogy adott szobákat hányszor járjon körbe egy takarítás alkalmával. A térkép alatt van Room, All és Zone takarítás is. A Roomnál be lehet állítani, hogy csak melyik szobákat takarítsa ki, illetve hányszor. Az All értelemszerűen a teljes takarítás mindenhol, a Zone pedig a térképen kijelölt területet fogja takarítani. A Clean gombra kattintva el is indul a takarítás, közben pedig pontosan láthatod, hogy hol jár a robot és milyen útvonalat csinált már meg. Ha megnézzük a beállításokat, megnézhetjük például a korábbi takarításokat is. Lehet időzíteni is, beállítható, hogy mikor szeretnénk, illetve milyen takarítást, és akkor ez alapján automatikusan meg fogja majd kezdeni a beállított időkben. A szőnyeg beállításoknál van intelligens beállítás, ez automatikusan érzi, hogy hol vannak a szőnyegek, hogyha a mob fel van csatlakoztatva, a szőnyegeket nem törli át, nem vizezi össze őket. Ha a Carpet Boost be van kapcsolva, akkor a szőnyegeken magasabb szívóerőt alkalmaz, hogy jobban ki tudja szedni belőlük a port, illetve van még itt egy intenzív szőnyegtisztítás opció is. A padló tisztítás beállítások között van olyan, hogy szálirány szerint takarít, így az illesztések kevésbé lesznek igénybe véve, kényes fapadlók esetén ezt érdemes bekapcsolni. A térkép beállításaiban pedig be tudod állítani a szálirányt. A kiegészítő használat részről majd később beszélek a karbantartásnál. A robot management menüpontban lehet gyerekzárat, ne zavar módot kapcsolni, vagy az ütközés elkerülés módot. A Remote Control menüpontban pedig manuálisan irányítható a tervirányító segítségével, a Locate My Robot megnyomására pedig hangosan szól, hogy hol van, ha esetleg nem találnád a gépet. Az aksi management menüpontban pedig az állítható be, hogyha félbehagyja a takarítást, mert mondjuk lemerül, utána a feltöltés után folytassa-e a munkát. A többi az pedig már csak pár beállítási lehetőség. Ja, és még Apple Watch-on is van Dreamy app, szóval a takarítás vagy a dokkolás akár az óráról is elindítható. Mondom, hogy hogyan takarít. A takarítás az nyilván nagyban függ attól, hogy mit és hogyan állítottál be. Egyrészt csak porszívózik-e, vagy fel is töröl, a szívás erőt mire állítottad, a mop az mennyire nedvesítse be a padlót, vagy egyszer, kétszer, vagy akár 3-szor menjen körbe egy takarítás alkalmával. Én alapbeállításokon hagytam a porszívózást és a felmosást is, ez standard szívást és enyhén nedves felmosást jelent, valamint egyszeri takarítást. A szőnyegek tisztítása is alapbeállításon van, azaz észleli a szőnyegeket, és a szőnyegeken a Carpet Boost miatt max teljesítménnyel dolgozik. Ezzel a kombinációval így mindig tökéletesen elégedett voltam, a padló mindig tiszta volt, a morzsákat jól felszedte a konyhában, és a szőnyegek is tiszták voltak. A kis forgókefe elég jól behúzza a bútorok szegélyek mentén is a törmelékeket, egyedül a sarkokban maradhat egy kis rész, ahová nem tud benyúlni. Ami pedig tényleg a legjobb, hogy van egy ilyen Collision Avoidance mód, ez be is van kapcsolva automatikusan. Ez azt teszi, hogy nagyon vigyázz a takarítás közben, hogy ne menjen neki semminek. Ez nem az a fajta robot, hogy izomból ütközik, aztán tovább megy, meg mindent eltol, hanem tényleg megáll a dolgok előtt, és kikerüli, hogyha valamit pedig mégis érint, azt is egészen gyengéden teszi.
Ennek a funkciónak nagyon örülök, mert egyrészt nem féltem így például a tripodot vagy a stúdiólámpákat, mert nem tolja őket arrébb, másrészt, hogyha mégis marad pár dolog szétszórva a lakásban, mondjuk cipők, játékok, nem fogja őket tologatni a lakásban, hanem szépen kikerüli őket. Ez egy olyan funkció, amit eddig semmilyen más robotporszívónál nem kaptam meg, vagy legalábbis nem működött jól, amit eddig teszteltem. Maximálisan elégedett vagyok vele, tényleg csendes, alapos, az útvonalás során pedig nem hagy ki részeket, ez egyébként az appból is ellenőrizhető, valamint egyébként gyors is, mert ezt a lakást másfél óra alatt megcsinálja úgy, hogy a szőnyegeket azokat ugye külön megdolgozza. Nem tudok negatívumot felhozni a takarításra, és tényleg a legszimpatikusabb az, hogyha mégis marad valami a földön, nem barmolja szét, hanem kikerüli. Az üzemidő is remek, ennél jobbat én még nem láttam. A lakásunk ugye körülbelül 120 négyzetméter, egy elég bonyolult elrendezéssel, sok akadályjal. A teljes porszívózás automatikus fokozaton körülbelül ilyen másfél órát vesz igénybe, a lakás 90%-a parketta, a szönyegeket pedig ugye max fokozaton megcsinálja külön, duplán. Egy ilyen másfél órás takarítás után körülbelül 20% fogy le az aksiából, ami durva, mert gyakorlatilag 5 takarítást meg tudna csinálni nálunk egy töltéssel, tehát üzemidő para az itt nincs, azt is simán bírná, hogyha dupla helységtakarítást kérnék tőlem mindenhol. Tényleg remek. Teszteltem több olyan robotporszívót is, ami csak takarítás közbeni töltéssel tudta megcsinálni a lakást. Egyébként itt is ez lenne a helyzet, hogyha időközben lemerülne, akkor hazamegy a dokkolóra, feltölt és utána befejezi a feladatot. Ez egyébként alapból be is van kapcsolva a beállításokban, csak erre itt nincs szükség. És végül a karbantartás, ami megint csak nem egy nagy történet. A leggyakrabban mindössze azt fogja kérni, hogy törölgess le, töröld át a szenzorokat, ezt 30 üzemóránként fogja kérni. Ezen felül van még szűrőcsere, forgókefecsere, főkefecsere, valamint mopcsere, mint karbantartandó alkatrész. Mindegyiknél írja a javasolt időközöket, a szűrőket 150 óránként, a forgókefét 200 óránként, a főkefét pedig 300 óra működés után javasolja. A felmosó fejekre pedig azt írja, cseréld, amikor úgy érzed, de ezek könnyen moshatók, szóval nem hinném, hogy kellene. A Dreamy saját webshopján is van utánpótlás, akár külön, akár csomagban is megvehetők ezek az alkatrészek, méghozzá egyáltalán nem vészes áron, például a fullos szett is 12.600 forint. Ezt a gépet imádjuk, tényleg a legnagyobb bajom vele az csak az, hogy fehér, szóval, hogyha csak ennyi bajom van egy géppel, az szerintem elég jó. Szeptember óta van meg, tényleg azóta a kézi porszívónkat alig használtuk, talán 2 hetente, hogyha kiporszívózom vele a lakást alaposan, vagy hogyha a kisfiam valamit lemorzsáz, akkor azzal gyorsan összeszedjük, de azóta már több mint 2 hónapja minden egyes nap felporszívóz a Dreamy, és tökéletesen tiszta a lakás, és soha egyetlen egy alkalommal nem kellett kiszabadítanom sehonnan, mindig mindent megcsinált, majd utána szépen hazatalált. Zseniális, ennek így kéne működnie. Csak a portartály ürítés, meg havonta egy kis tisztogatás, és a lakásod mindig tiszta, amivel pedig egy csomó időt nyersz. Én teljes szívemből ajánlom bárkinek, aki egy jó robotporszívót keres, mert megspórolna egy csomó időt takarítás helyett. Dreamy, gratulálok, tényleg jó a termék, és köszönöm szépen a lehetőséget. Ti mit gondoltok róla? Vennétek? Vagy van már valamilyen Dreamy porszívótok? Hogyha igen, akkor mik a tapasztalataitok? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a megtekintést, hogyha tetszett vagy hasznos volt a videóm, akkor kérlek lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még tech tartalmakra. Köszönöm szépen, legyen szép a napotok, sziasztok!